Srácok és lányok, ebben a mai videóban itt leszünk Marcellal. Sziasztok! És egy kis bronzszerszet fogunk nyomni. Nem mondjuk ilyen, nem tudom, 10 perces. Hát olyasmi. Na kezdjük is. Az első game. Most kezdjük is el, és akkor Byron Leon kombózunk. Az első bronzszerszet, nem az első bronzszerszet videó volt. Második. Nem, az a harmadik. A harmadik Nekem a bronzszerszet. második. Nekem a harmadik bronzszerszes videómban és Leon, Byron kombó volt, knockoutban, meg egy Lili, Nem csak egy Leon, de a Lili is lett fel végül. Első klón meg. Klón úgy mutatja, hogy merre van az ember. És úgy fussunk hátra kicsit innen. Jó szak. szép. Úgy játszunk, de azt is mítikesre kell lelázni. És jó, yes. Jöjjön rá, mit Edgar. Túl sosem lássuk meg. Lényegben van. Egyszerre nyomtuk. Na mindegy. Első game így szarul kezdődött, na mindegy, nem fogom melegedni, ez biztos. Amúgy jól játszunk, mind a ketten. Jól játszunk. Másként is így elég kicsivel jobban játszok. De mindketten egész jól játszunk, szerintem legalábbis. Jó, azért high-ra szinten nem vagyunk, de amúgy nem játszunk rosszul. Egyébként az, hogyha szeretnétek, akkor lehetnek ilyen beszélgetős videók, hogy kérdez-felelek, meg ilyenek. Lesz újra időm is, meg ilyesmik. Igen, mert Jó, ugye nem itt van így a van. nyár, nekem lesz időm, mert itt van a nyári szünet. Egy hajt. Megfogalni a szöcs. Jó, hát az gyönyörű meghal. Szép. Amúgy lesz nyári szünetben elég videó szerintem, csak létszik kövessetek. Egy nap, két vagy egy videó Aki lesz. bekövet barátoknak is szóljanak, hogy kövessenek, majd legyen az majd. Lesz élőadás, és ha meg lesz a Zöld annyi feliratkozó. Szóval meg lesz élőadás, de nézzük. Csak hát én face reveal-t ezt nem nagyon szeretnék, mert nem nagyon szeretem mutogatni az arcomat. Max olyan 1000 feliratkozó után. Talán megmutatjuk. Mert nem szeretem, hogy lássák az arcom. Nem szeretem a negatív visszajelzéseket. Ez nagyon nem. Én sem. Nem nagyon bírom. Én utálom. Készül, úgyhogy gyere le. Majdnem megölt egy nagyon az. Jó kaptak, pedig Akar. szép. Várjál, klónozok, várjál, klónozok, klónozok és megyek. Miért hátbabul? Mi a? Mindjárt megölöm. Letöltök és akkor jó is rá. Szép. Mindjárt felségeket ezt megölöm. Jó. 2 vele. Mindig jó haladunk. Nyomunk 20 perc. És akkor nem play-gen hatom. 16 kupa az eddig egész jó. Neki több kupája van, de azért nem annyira sok. Azért. Több mint 7000-re, de ez nem olyan sok. Mondjuk valakinek annyi kupája van, de Jó, mert ez amúgy régebbi a ponton, mert én elhagytam ugye a másik telomot, ami volt ez az apont, azt már nagyon rég játszottam ezen az aponton. Már lőhetne sokkal több. amikor meg a Surge, meg a Mikó együtt voltak, és a Surge is egy majom volt, meg a Mikó is egy majom. Milyen egybeesés, hiszen direkt így jöttek, hogy így egybeesés. Nem tudom, hogy hallottak jól.
Vigyázz! Vigyázz, vigyázz! Káromkodás megpróbálom. Mellőzni. Már lesz is előadás, lesz nézői. Nem csak Brawl Stars lesz. Hát egyébként sok játékot szoktam játszani azért. Egyébként Nekem lesz FIFA mobil videó is. nekem már van is klippek. Figyelj, 9-es Leon, 9-es Leon. LB klippek azért vannak. Ez a klónból. Júj! Itt a sima Leon. Az is klón. Mögöttünk van a sima. Szívem meg. Amúgy, ha nem tudjátok a nevünket, benne van a nevünk. Én Nikó vagyok, Marci, ugye Marca. Nekem úgy van fent a nevem, hogy Ronaldo van. Ugye, lesz Ronaldo nekem. Kinek mi? Hát igen. Aki nem szereti Ronaldo. Az se figázza meg Messi-t se, mert mindketten egy nagyon jó játékosok. Jó tehetség. Jó a tehetség. Jó tehetség. Nagy a tehetségig. Tisztelem mind a kettőt. Igen, mert rohadt sokat elértek az életben. Hát többet mi is amúgy focista, mert vásárhelyen fogunk HFC-zni. Vásárhelyen fogunk focizni, honnan a vásárhelyen. De Hát az egy jó csapat, MB3-as. Jó csöndben maradtunk. hát igen. Marci, nem menjél még rájuk, most menjél. Én nem mentem rájuk, én Jövök csak veled. jöttem messzire. Ugye nem szokott nagyon lagolni itt meg. Most nem szokott. Már akkor egy vérzés kapunk. Mindig. Nem szeretek meg. Néha. Most egy kicsit lagos. Jó, Draco ultizik, gyors vagy. Ugye velem? Az Drago, az nagyon OP az Nem volt, Drago, ja. Draco. Drago az volt, ja. Azzal a... De még játszunk két gémet, és akkor basszus. Jó. Szaladjunk. Nehogy oda menj. Meghalok. Adj hápít. Nagyon lovas. Jó, meghalt a Dino, megöltem. Jó, az. Jó, az jó. Jó van az. Hú, jó, nagyon lovas. Basszus. Megöltem. Jó, megöltem. Darab. Menjen. Nem baj. Bázrám volt. Kapom szóba. Nem kaptam. Én sem. Kérdezitek, mi még vagyunk unokatesünk. Szeretjük a játékokat, de én nem az, hogy nem szeretek kockulni, mert szeretek egyébként, de tudom, hogy egészségtelen, és inkább kimék focizni, meg ilyenek. Kedves foci. Nagyon gyenge volt ez a magyar skót. Hát igen, Többet vártam. én is. Legalább egy ilyen 2 óra elveri a skót a magyar. De legalább a magyar fogta. Fordítva. Ja, de legalább a magyar fogta magát. Szobos legyünk. Szerintem ezt a gémet lejátszuk, és aztán végig is lesz a videó. Amúgy lesz több videó is. Hát lesz. Csak egyelőre majd meg kéne szerkeszteni, meg ilyenek. Júj. Középre inkább nem megyek. Kerítsük be azt a szeglet, amit már elkezdtük. Lili. Ő baj van. Ez ránk szól. Gatyák vagyunk is, és úgy érzem, hogy rám is van. De még meglőttem, nem fogsz. Csak megtisztel. Ez ami pont lejátszok, amúgy pont 10, nem tudom mennyi. Jó van, sziasztok! Annyi is lett volna ez a videó, sziasztok srácok!